A síelésben nagyon fontos az, hogy hogyan kezeljük a talajról érkező erőket, nyomásokat, terheléseket, és ezt szeretnék most végignézni, mégpedig a következő módon. Nem mindegy, hogy a külső vagy a belső lábunkról beszélünk el, egy kanyarról van szó. Először vegyük az ív külső lábat. Az ív külső láb esetében a terhelés a belső talpérről érkezik. A belső talpéret úgy kell néznünk ilyenkor, hogy a sarok és az egyes lábközépcsont feje, tehát nagylábúj párna felől érkezik a terhelés, innét nyomja a talaj a síelőt, és a terhelés másik végpontja az a csípőízületben van valahol körülbelül itt. Akkor járunk el helyesen, hogyha a lábunkat úgy tudjuk elrendezni, hogy a belső talpéről a csípőízületbe érkező vonalra tudjuk berakni a térdünket. Ez valahol a térdünknek a közepetáján megy át, vagy egy picit talán közelebb a belső oldalához. Hogyha ezt így tudjuk tartani, akkor rendben van. Ezt a tartást csak stabil izommunkával lehet fenntartani, hogyha nem stabilizáljuk magunkat az izmainkkal, akkor a térd el fog fordulni ebből a vonalból, és már a belső talpél és a csípőízletet összekötő vonal már kívül megy a térdünkön. A térnek a belső oldalán a szalagok egy húzást fognak kapni, ezen az oldalán pedig a porc felszínek fognak egy extra nyomást kapni, egyik sem egészséges, de később visszatérünk még rá arra, hogy miért lehet ez még problémás. A másik kérdés az ív belső lábnak a kérdése. Az ív belső láb esetében a külső talpérről, tehát a sarokról és az ötös lábközépcsont feje környékéről érkezik meg a nyomás, és megy fel a csípőízületbe megint csak, mert ott van bekötve a lábunk. Normál esetben, hogyha jól tartjuk magunkat, akkor ennek a nyomásnak, ennek valahol itt a külső térdgumó környékén kell átmenni. Tehát ebben az esetben érdekes módon nem a térd közepén megy át a terhelés. Ösztönösen azt vettük észre, hogy ez ellen az ember védi magát, és ezért egy picit elfordítja a térdét az egyenes irányból. Ilyenkor már ugye megint csak kívülre kerül a terhelés a térden, kívülre a belső térdszalagok húzást kapnak, a külső térdfelszínek pedig plusz nyomást fognak kapni. Az az érdekes, ha belegondolunk abba, hogy hogyan is történik egy élváltás, hogyan helyezkedünk el a sín, amikor az egyik kanyarból a másikba átkerülünk, az szokott lenni a jellemző, hogy az egyik kanyarban ugye picit beljebb van a tér, mert ráigszerünk, nyomni akarjuk az élt, de még ha nem is, az szokott jellemző lenni, hogy az ember elkezd átkerülni a másik kanyarra, picit még ott tartja egy rövid ideig a lécet, amíg a biztos élhelyzet a külsőn ki nem alakult, és utána próbálja áttenni, vagy így hagyja ebben a helyzetben. Ilyenkor tisztán lehet érezni, hogy a terhelés a térnek ezen az oldalán, vagy ezen az oldalán történik-e, és ha így marad a térd, azzal kapcsolatban a legrosszabb az, hogy kialakul ez a szokás, hogy a térdünket, az ív-belső térdünket így hagyjuk. Ennek vannak technikai hátránya is, méghozzá igen nagyobb, mert a belső láb nagyon erős kontrollszerepet tud kapni a kanyarban. Ezzel kapcsolatban az egyik legfontosabb kérdés mégiscsak az, hogy az egyik leggyakoribb térdsérülési forgatókönyv az úgynevezett phantom foot előső keresztszalag szakítás. Az úgy következik be, hogy az ember hátraesik, és hátraesés közben elindul egy ilyen kifelé forgás, és ezt tépi el, tehát általában jellemzően a belső lábat tépjük el a sérülésnél, és ez a helyzet, ahogy a belső láb el szokott szakadni, illetve az ív-belső lábnak ez a keresztbe fordított tértartása kialakul, mint egy szokás, testtartási szokás, ez bizony nagyon hasonló egymáshoz, majd nagyon közel áll. Azok, akik képesek megtanulni azt, hogy a térdüket nem engedik ide be az ív-belső lábon, hanem megtartják szemben a síléccel, azok sokkal-sokkal hatékonyabb védelmet fognak kapni térdsérülésekkel kapcsolatban, mint akik ezt a helyzetet meg tudják engedni maguknak. Tehát ezért fontos az, hiába tűnik egy nagyon apró részletnek, ezért fontos az, hogy az ilyen részleteket nagyon gondosan dolgozzuk ki a síelés kapcsán. Köszönöm szépen, később visszatérünk majd más témákkal.